Sziasztok! Ez itt a Crafters, és sajnáljuk, hogy kicsit később sikerül az indulásunk, mint gondoltuk, és még mindig várnotok kell arra, hogy elinduljunk. Itt ezen a csatornán különböző Minecraftos videókat fogtok látni magyarul. Igazából 3 fő témával szeretnénk indítani, ez később még lehet, hogy bővülni fog. A 3 fő téma közül az első a Hardcore Survival. Indítottunk egy hardcore mappet, amin a mobok 250%-kal többet sebeznek, tehát durván 2 ütésből meghalunk, és ezen próbáljuk meg kivinni a játékot, megölni az Ender Dragont. A második főbb műsorunk lesz a Top 5. Ebben meg fogjuk mutatni a Minecraft Top 5 legjobb dolgát. Ez tartalmazni fog failokat, szép építményeket, esztétikusságot, ezen kívül farmot, és azt olyan szintre kívánjuk fokozni, hogy majd a végén ti is küldjetek videót, és azt is be fogjuk válogatni. És a harmadik témánk lesz a Redstone. Viszont úgy gondoltuk, hogy mivel már rengeteg magyar csatorna is foglalkozik Redstone-nal, azzal szeretnénk ebből kitűnni, hogy a legalapabbaktól kezdjük, és tényleg egy nagyon precíz és pontos oktatást szeretnénk tartani Redstone-ból, úgyhogy ha ezt végigkövetitek, akkor valószínűleg ezentúl minden Redstone videót jobban fogtok érteni, ezt szeretnénk elérni. Szóval sajnáljuk, hogy egy kicsit később indulunk, de nem sokára fogtok újra hallani rólunk. Sziasztok!